Sziasztok! Ez itt egy soccer. Ez egy focis játék. Én Hajdú B. István vagyok, és a brazilok meg az az izék fognak megküzdeni. Kezdődjön is a meccs. És sziasztok, én Hajdú B. István vagyok, és egy angol az italiktól. Brazilok újra rálöttek, és gól, nem gól. Micsoda. És lehúzza azt a... Gyerünk. És az italok újra gólt lőnek. A braziloknak. Én a braziloknak szurkolok, mert azokkal vagyok. Mi van? Nem működik a pillantyűm. Mi? Nem működik. Ó, basszus. Azt a rohadt. De mi? Na, működjön. Működj. Mi van már? Várj. Nem lehet, hogy ez a baja. Ja, Istenem. Hát akkor majd egy visszavágó is lesz. Nem, a legizgalmas volt. Hát én Hajdú B. István voltam. És ki fog nyerni, nem tudhatjuk. És a brazilok nyertek. Úristen, a brazilok nyertek. Na, sziasztok!